Sziasztok! Erről a 4 táskáról szeretnék mesélni nektek pár dolgot, és kérlek maradjatok a videó végéig, mert akkor egy hatalmas meglepetéssel készülök nektek ebben a 4 táskával kapcsolatban. Ez lenne az első ilyen világoskék horgolt táska. Láthatjátok, hogy van tárolórekesz benne, nagyon sok minden belefér. Itt a videón egy picit lilásnak tűnik, de amúgy világoskék fonalból készült, van pántja, van teteje, amit rá lehet hajtani, igény szerint tudok rárakni patentot, azt majd, hogyha neked, aki nézed a videót, megtetszett, nyugodtan írd meg, igény szerint rávarom. Aztán van itt egy következő táska, ez egy ilyen homokszínű, amiben arany szál van, ezt is nemrég horgoltam, ebbe is van tároló rész, van cipzáros rész, pici fakkokot mutatom, de abban a nagy területbe is bőven rengeteg minden belefér, telefon, pénztárca, bármi. Szintén van válpántja, aztán ez egy kisebb méretű, valamivel kisebb táska. Aztán mutatom a következő táskát. Ez egy halványbarack színű nyári táska. Ne tévesszem meg titeket, ott az a pici gyerekeknek való logó. Elméletileg gyerekeknek horgoltam, de felnőtteknek buliba, vagy akár egy romantikus vacsorára, eseményekre megállja a helyét, van fogantyúja, mint ezt látjátok, vagy füle, és van válpántja is, szürke színnel horgoltam az alját, ez egy világos zöld színű, almaszínű vagy lime színű, kinek milyen, hogy tetszik. Ez kapott patentot is, ennek is van belseje, ebbe is lehet pakolni, ebbe is sok minden belefér. Igen, szintén van füle, a fogantyúja, és van táska részének pántja is, úgyhogy ez is szürke színűvel, nagyon szép egyébként az anyag. Ez itt jön a villámakciónk, 35% jár ezekre a táskákra. Szerintem, ha valamelyik megtetszett, mindenképp csapjatok le. Sziasztok!